Üdvözöljük nézőinket és hallgatóinkat az Oxo Café Break következő mai adásában, ahol én Csetri Orsolya vagyok, és vendégem Langár Bence. Vele fogunk ma beszélgetni egyet a Family Office-ok magyarországi jelenlétéről, az ő sztoriukról, hogy jött létre, és egyáltalán mi ez. Szia Bence, üdvözöllek itt az Oxo Café Break podcast stúdiójában, és köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Egy rövid bemutatót tennék rólad, aztán utána kérlek, hogy javíts ki, egészíts el ki, amivel csak lehet. Bence a TLF Capital magyarországi Family Office vezetője, ami a Family Office-ok közül is azért egy érdekes történet, mert igen ismert előzményekből táplálkozik, családi vállalkozásból indultatok, ti alakítottátok ki a Frey Café kávéházlánc franchise-át, és aztán utána kvázi ebből alakult ki egy Family Office, ami maradt ennél a beruházási ágazatnál, de sokkal szélesebb körben működik. És akkor a mai témánkban abba szeretném beavatni a nézőket, hallgatókat, hogy jutottatok el ide családilag, és mi az, amiben ez más, mint egy klasszikus befektetői közeg. Hogy honnan indultatok? Én is köszönöm a lehetőséget. Kicsit akkor kezdeném az első részével, hogy hogyan is jutottunk el ide. Azt gondolom, hogy én visszatekintenék egészen, azt gondolom a 90-es évek elejére, arról így keveset tudok mondani, mert akkor még így ovi általános iskola ezek voltak, de anekdotáim vannak otthonról. Alapvetően nekünk azt mondanám így édesapám révén, hogy mindig az élelmiszeripar az egy nagyon nagy főfókuszt képzett, és ő a 90-es években több üzletet is és bizniszt épített fel, ezek között meghatározó volt az élelmiszeriparon belül egy sütőipari részvénytársaság, ami már a 90-es évek végén, 2000-es évek elején már milliárdos árbevétel mellett közel 26 gyártóüzemmel működött, de emellett neki még azért sok érdekeltsége volt, ebben volt pici healthcare típusú vonatkozás, volt benne ingatlanfejlesztés, volt benne megújuló energiaforrásokkal kapcsolatos projektek, de ez ekkor még se nem Family Office volt, ez alapvetően a magyar vállalkozási létnek, vagy hogy mondjam, volt a meghatározó elemei, és amikor úgy döntött, hogy ezeket a befektetéseit eladja a 2000-es évek elején, első felében. Ez egy érdekes döntés a 2000-es évek elején eladni egy ekkora birodalmat. Ezt tudjátok, hogy ez hogy alakult ez a döntés? Én azt gondolom, hogy ahogy így utólag beszélgettünk róla, ezt így mindig az események alakították, tehát hogy meghatározó, megkeresték őt ezzel kapcsolatosan, voltak exit lehetőségek ezekkel, tehát ugyanígy volt egy nagyon dinamikusan fejlődő magyar piac, ahol alapvetően a 2000-es évek elején mindenki kereste a pénznek a helyét, megnézte, hogy mik a jó lehetőségek, és volt egy olyan momentum, amikor ezt úgy gondolta, hogy ez egy jó kiszállási pont lehet. És ebből alakult az ki, hogy volt egy kis időszak, hogy akkor mit kellene csinálni, mert úgy még mindig érezte, hogy valami új projektre azért még úgy szüksége lenne, és nagyon szívesen csinálna valamit, és picit volt is tudatosság benne, hogy tudta, hogy ez valami élelmiszeriparhoz köthető dolgot szeretne csinálni, és amikor a sütőipari részvénytársaságát eladta, akkor tudatosan a dealnek része volt, hogy 2 gyártóüzemet is megtartott, ami a tranzakciónak a része volt, és amikor egyik beszélgetésnél egy régi barátjával azt gondolták, hogy itt most valami egyedit kellene csinálni, és egy kávézóláncot, egy olyan kávézóláncot kellene felépíteni, ami nem egy Starbucks típusú, ők mindig picit úgy szokták mondani, hogy pici kávé sok tejjel,
nagyon amerikai, nagyon nagy volumen és nagy mennyiségekben, hanem ettől egy picit unikálisabbat, vagy sokkal unikálisabbat, megszólítani a világ ízeit ebben, és ezeket a különféle kávékonyhákat egy tető alá hozni. És erre volt akkor példa Magyarországon, vagy ezt esetleg külföldön látták, vagy ez egy teljesen újszerű ötlet volt? Ez egy teljesen újszerű ötlet volt, és én azt gondolom, hogy ott jött össze az ő kettejüknek a tudása ebben az egészben, hiszen ez a világ kávékonyháit összpontosítsuk, ez a Tamásnak volt a kávézás, az mindig is a nagy hobbija volt, tehát ő amikor forgatásokat csinált, akkor ő tényleg igaziból járta az ültetvényeket, és utána hozott magával haza zöld kávét neki, mai napig az otthonába ilyen nagyon pici, ekkora pörkölők vannak, vagy hát egy kis pörkölőgép, és utána ő azt megcsinálja, hogy kimegy a teraszra, és utána a zöld kávét, amit hazahozott, ő azokat ugyanúgy a mai napig megpörköli, megpörkölte. És ebből jött apának az a fajta élelmiszeripari megbefektetői háttere, hogy ezt hogyan kellene skálázni, és milyen infrastruktúrán lehetne ezt megvalósítani. Mert ahhoz, hogy itt a termékszortiment felépüljön, hát valahol azért utána ehhez infrastruktúrát kell teremteni, hiszen ha megveszed a zöld kávét, abból valahogy nagy mennyiségben, ipari mennyiségben elő kellene állítani a pörkölt kávét, raktározni kellene. Most azért a kávézókban, ami a termékek 90%-ával, amivel találkozol, azok mind saját gyártások, és alapvetően ezeknek a termékeknek is majdnem a 100%-a ebben a két régi sütőipari üzemnek az átalakítását és beruházásait ez követően. Ez a sugallat volt, hogy megőrizte ezt a két gyártóegységet. Mondjuk úgy, igen. Üzleti érzéknek is hívhatjuk. De amit mondasz, az azért is izgalmas, mert azért a 2000-es évek elején még annyira nem volt a köztudatban, hogy mi az, hogy franchise, illetve mi a különbség egy lánc és egy klasszikus lánc és egy franchise között. Hogy nálatok hogy alakult a választás? Mi alapján döntöttétek el, hogy milyen üzleti modellt fogtok követni? Mert annyira sok példa, mondjuk a közismert példák közül a McDonald's, aki idejött egy franchise modellel, de annyira sok nem volt Magyarországon a 90-es években ebből. Nem, ez 2007-ben indult a Café Frey-nek a története, és én azt gondolom, hogy ezt egy picit, nem is tudom, hogy mi a jó szó rá, de nyilván a piaci igények is alakították ezt. Tehát ez a McDonald's mellett ez egy jó példa volt, azt látni, hogy utána ezt nagy skálában hogyan lehet ezt jól megcsinálni. Viszont volt benne olyan típusú piaci igény is, hogy jelentkeztek partnerek, tehát amikor megnyíltak az első budapesti kávézók, és találkoztak vidéki partnerek ezzel az elképzeléssel, akkor utána ők megkeresték apáikat ezzel kapcsolatosan, hogy őket ez érdekelni, és milyen konstrukcióban, és utána elkezdték összerakni egy franchise-nak az alapjait, és azt gondolom, hogy de ebben nem biztos, hogy egyet fogunk érteni, mert utána itt jön ez, hogy erről szóltak a vasárnapi ebédjeink, mert én azt gondolom picit, hogy a franchise-nak az építési tudatosság az picit az én szemléletemmel jött be. Én azt gondolom, hogy akkor elég jó tanácsadói, meg business development csapattal indultunk neki, én amikor csatlakoztam, most már nem tudom én 5-6 éve a csapathoz, és akkor most már kiegészülve kifejezetten mind a master franchise, mind pedig az itthoni terjeszkedéshez szükséges single franchise jogrendszert újra szabtuk az egészet, új keretrendszert adtunk neki, megpróbáltuk az egész működési struktúráját átszabni, és én azt gondolom, hogy ott már az nagyon elindult abba, hogy az nemzetközileg is ugyanazok a skálázható template modellek alapján történjen. Itt megállnék egy kicsit, mert nem vagyok benne biztos, hogy az, hogy master meg single franchise, az teljesen egyértelmű mindenki számára. Úgyhogy erről ezt egy kicsit kifejteni, de illetve azt, hogy itt hogy jöttél te be a képbe, hogy mi volt a te elképzelésed, amikor belecsöppensz egy családi vállalkozásba, hogy miért akarod azt megreformálni, és mi volt az a vízió, ami mentén te változtatni szerettél volna. Mit láttál te máshogy, mint egy korábbi generáció? Azt gondolom, hogy én sokat szeretek a franchise-ok rendszerekről beszélni, vagy így általában így az üzletfejlesztésről,
mert, és akkor egy nagyon pici zárója kitérő, hogy a family office tekintetében, és én azt gondolom, hogy amiben még egyedülállóak vagyunk, mert hogyha így a piacot nézzük, vagy a méreteinket nézzük, én azt gondolom, hogy már mind méretgazdaságosságból, mind a portfóliónkból eredően az egyik vezetők vagyunk itthon, és abban, hogy milyen franchise rendszerek vannak, abban szerintem meg egy másik nagyon erős jelenlétünk van, hiszen emellett én azt gondolom, hogy közel 5 franchise rendszer is van a portfóliónkban, ami franchise építéssel foglalkozik, és ezzel így azért az elmúlt időszakban sokat foglalkoztam. Ez, hogyha ebben azt mondom, hogy van egy teljesen mesterséges intelligencia alapú bolthálózatnak a kiépítésén dolgozunk most, tehát ez egy olyan típusú retail hálózatot szeretnénk felépíteni saját brand alatt, ami a mesterséges intelligenciát olyan mértékben használja, hogy egy teljesen érintésmentes boltot kapjál a nap végén belőle. Bemész, leveszed a terméket, nincsen se kassa, se pénztáros, se semmi, hanem bemész, kijössz, és utána megtörténik a tranzakció. Hát erről sokat lehet beszélni, mert erre van egyrészt nyugat-európai, meg észak-amerikai példa is, másrészt nagyon sok emberben az ellenérzést vált ki, ugye, tehát ezért ez egy olyan téma, ami akár generációk között is egy ellentétet szülhet, hogy nem biztos, hogy mindenki szeretne itt vásárolni, van, aki számára meg ez egy óriási megkönnyebbülés. Tehát, hogy itt azért, ha jól érzékelem, akkor te azt mondod, hogy ez egy franchise rendszer, tehát, hogy erre is csináltok egy mintaboltot, és keresitek majd azokat a partnereket, akik megveszik a franchise-t, és vállalják azt a kockázatot, hogy ők ezt bevezetik, ezt a terméket. Meddig és hogyan fogjátok a kezüket a franchise keretében? Ennek most van a kidolgozása, ezzel csak inkább azt akartam mondani, hogy én pont azt a részét élvezem a franchise építésnek, hogy egy rendszer sem egyforma. Nyilván vannak benne sémák, de mindegyiknek az alapját azt más képezi. Mert vagy know-how-ra építed, vagy termékre építed, vagy gyártástechnológiára építed, vagy csak egy sima licensingre építed, tehát hogy nagyon sok variációja van az egésznek, és utána annak ellenőre, hogy franchise-nak hívjuk, tök más az egész, hiszen utána rá lehetett egy Café Freynél építeni termékekre, szortimentre, egyediségre, a bolthálózatnál rá lehet építeni például ugyanígy egy technológia alapot lehet adni az egésznek, és azt lehet alapul venni, hogy utána ezt a technológiát hogyan kezded el skálázni, milyen formában rakod, ehhez milyen support. Mi az, amit ti adtok kötelezően? Így van, és mi az a support rendszer, amit utána havi szinten megkapnak, és ez mennyire technológiai fókuszú. Van például a repülőiskolánk, ami kereskedelmi pilótaképzéssel foglalkozik. Ez Magyarország vezető pilótaképző cége, ami azt jelenti, hogy nemzetközi légitársaságokhoz jelentkező pilótákat képzünk. Ebben magyarországi központ mellett ott is egy franchise rendszer alapjait felépítve megcsináltuk, és pár évvel ezelőtt megnyitottuk az első külföldi európai légibázisunkat Portugáliába, ami meg megint egy másik, mégis franchise-nak nevezzük, hiszen helyi partner üzemelteti Portugáliában, de mégis itt más az egész rendszer működése, itt egy know-how-t tettünk, és egy licenszt tettünk alapjául, hiszen ott olyan típusú, most így nem akarok belemenni, minősítés, az a lényeg, hogy az Európai Légügyi Hatóság vizsgálja a működésünket, és itt az Európai Légügyi Hatóság égisze alá a saját operation manualünket, mint know-how-t, terméket fel tudtunk építeni olyan szintre, hogy ezt le tudjuk skálázni más külföldi országokban is, és itt be tudtuk tenni ezt. És még egy, gondolat, és egy negyedik típust fogunk megcsinálni, például most indítunk egy klinikát, egy amerikai
mintára épülő medical wellness klinika, aminek most a Hegyvidék bevásárlóközpontban fogjuk várni a vendégeket, de ennek megint más lesz az alapja, hogy ennek egy milyen IT platformot építünk, ebbe az IT platformjába hogyan integráljuk be a különféle okos eszközöket, amiket vettünk ezekben, mérlegek, mérőeszközöktől fogva minden, ahova belépsz, és utána ennek megint más lesz az alapja, hogy utána már erről folytatunk tárgyalásokat, hogy Magyarországon most nevezzük single franchise jelleggel, milyen településeken, vagy milyen koncepcióba fogunk kihelyezni, és ennek az IT lesz az alapja, melyik know-how, és mit milyen formában integrálunk, és ebben szerintem amit mondtam, mert innen kanyarodtunk el, hogy egyedik vagyunk, mert nehéz franchise rendszereket építeni, és főként ezért, mert mindig más komponens kell beletenni, és ez nem működik copy-paste alapon. Akkor, ha most jól értem, és kapkodom itt a fejemet, az rengeteg típusú vállalkozás és befektetés és rendszerfelépítésben, amit te behoztál a családi vállalkozás életébe, az a mindset, az a hozzáállás, hogy mindenből franchise-t építeni, megkeresni az a közös gyökereket, amitől működik egy üzlet, ami majd adaptálható lesz XY környezetre, akár országhatárokon belül, akár azon kívül is. Egy kicsit visszalépnék oda, hogy ti a vasárnapi ebédeken miről beszélgettek, mert az nagyon izgalmasan hangzott. Mi teljesen másokról beszélgettünk a vasárnapi ebédeken, de... Lehet, hogy jobban jártok. Lehet, hát nem tudom, de nálunk is voltak nagy viták, politikai, gazdasági, de hát a kibicek nagy vehemenciájával, de hogy egy olyan vasárnapi ebédet elképzelni, ahol tényleges döntés történik, és két generáció véleménye feszül egymásnak. Ez egy nagyon érdekes kérdés, és egyébként szerintem Európában, illetve a világszinten, ahol family office-okról van szó, vagy olyan kis és középvállalkozásokról, amit az egyik generáció felépített, és átadja a másiknak, ennek külön szakirodalma van, külön konferenciákat tartanak erről a generációváltásról. És erről szeretnélek egy kicsit kérdezni, mert ti ezt a vasárnapi ebédeken otthon megéltétek, hogy tehát egy édesapád felépített egy típusú élelmiszeri vállalkozást, amit utána egy másik irányba fordított, és megjelentél te, aki azt mondta, hogy oké, de ezt mind máshogy csinálnám, tök jó az alap, de franchise. Hogy milyen konfliktusok voltak, kit győzött meg végül is, hogy történt meg ez a generációváltás, hiszen most úgy ülsz itt, mint a family office vezetője, és hogy akkor ez hogy futott ki? Érdekes. Úgy, én azt gondolom, hogy a szinteket máshogyan lőttük be, hogyha most itt cégstruktúráról beszélünk, és ez picit generációváltásnál az egy nehéz része volt, mert mi is abból indultunk, hogy felépített apa családilag egy céget, egy cégcsoportot, egy elképzelést, és ezt sikerrel megvalósították. És én azt gondolom, mert mindig ugye ezek voltak a beszélgetések, hogy amit ugye a mai nappal ti is, meg mi is nagyon jól látunk, hogy bármilyen miből áll a mindennapi day-to-day bizniszünk, abból, hogy a funderekkel hadakozunk valamilyen tekintetben, hiszen utána a funder az mindig emotionally connected az emberekkel, a cégekkel, és utána úgy érzi, hogy amikor a saját termékébe, vállalkozásában. Így van, és ebből nem tudod őt kimozdítani semmilyen tekintetben, és picit nekem ez a family office-ben is egy tök jó tapasztalás volt, hogy ezt amúgy szülővel megélni. És picit mindig ebbe mentünk bele, hogy én azt gondoltam, hogy én egy külső szemmel néztem erre az egészre, hiszen, és ez nem azt jelenti, hogy én valamiben jobb voltam, vagy többet tudtam. Azt gondolom, hogy utána nyilván egy más hibákat fogsz elkövetni. Így van, de hogy egy más korban szocializálódtam, más tanultam, én azért specifikusan ezen a területen dolgoztam előtte, és ezt is tanultam. Tehát én elmentem 18 évesen, és én kint töltöttem 6 évet, amiből 2 Franciaországba, 1 Isztambulba, 1 Montrealba, 2 Luxemburgba, és én alapvetően finance, private equity, venture capital, ezeket tanultam specifikusan, és amikor hazajöttem, akkor meg multicégeknél én M&A-jel foglalkoztam. És amikor ez úgy picit úgy feltetőzött, és nem inkább azt mondom, hogy ez az ő oldalukról fogalmazódott meg az a kezdeti igény, hogy én még mentem volna, én jól éreztem magam ezen az M&A területen,
viszont az egész kávézólánc nagyon sokat növekedett. Ez idő alatt, amíg én a multiban dolgoztam, és így picit megfogalmazódott bennük az igény, hogy nem azt mondanám, hogy segítségre, de hogy egy új szemléletet szívesen szerintem meghallgatnának, és ez voltam én, ami picit azt mondta, mert ez úgy történt, hogy apa mondta, hogy oké, bármit is szeretnél csinálni, vagy bármi felé tartasz, most utána akkor ezt a Tamással megbeszéltük, szükség van rá, tehát hogy utána már nem igazán. Hétfőn kezdesz. Igen, nem volt döntési. Igen, és akkor mondtam, hogy oké, rendben, hétfőn kezdek, és én picit ez a külső szemléletet hoztam, hiszen utána akkor már volt egy tök más nézőpontom, és egy tök más koncepcióm egy cégek felépítéséről, hiszen az itthoni M&A-ben, meg consultingban nagyon sok multicéget látsz, meg hazai KKV működést látsz, nagyvállalati működést látsz, és ezeket próbáltam adaptálni. És azt gondolom, hogy ebben voltak mindig a legnagyobb harcok ezzel kapcsolatosan, hogy én ami szemléletet akartam hozni, vagy ami ötletem volt, az picit sarkítom apára, úgy éltem meg szerintem, hogy ez azt jelenti, hogy amit én mondok, az azt jelenti, hogy amit ő csinált, az rossz volt. És mindig ezekből voltak, hogy utána picit átmentünk abba, hogy de most azt akarod mondani, hogy mert az én rendszerem az rossz volt. És akkor mindig lett a vasárnapi ebédnél ő rendszere, meg én rendszerem. Közben pedig ez csak nyilvánvalóan ebben az a nehéz, hogy utána megint az emóciók is dolgoznak, meg nyilvánvalóan mind a ketten olyanok vagyunk, hogy utána amin össze tudunk veszni, az szinte nem veszünk össze semmilyen területen, de ezt 2 területen meg tudtuk tenni, üzletbe és teniszpályán. És utána mind a kettőnél a tenisznél ezt nagyon könnyen orvosoltuk, mert most már nem játszunk egymás ellen meccset, hanem ő is elmegy külön teniszezni, én is elmegyek külön teniszezni, és picit beláttuk, hogy utána ezt az üzletbe is így kellene csinálni, hiszen és én azt gondolom, hogy a koncepciónk nem volt más, mert mindig azt állapítottuk meg, hogy ahova el akarunk jutni, az ugyanaz, csak én mindig úgy éreztem, hogy ő egy tök nagy cikcak úton akar oda eljutni, és én meg azt gondoltam, hogy én meglátom, hogy mi az egyenes út afelé, és ebben ez mindig konfrontációval járt a 2 út közötti eltérés. Igen, az a 90-es évek tapasztalata és a 2010-es évek tapasztalata azért az nagyon más. Igen. És ebben én azt gondolom, hogy utána itt jött a kompromisszum, hogy mondtam neki, hogy én alapvetően szívesen segítek nekik ebben az egész dologban, de ez nem komfortos, én nem ebben látom a hosszú távú célt, és én nem ebben a cégcsoportban szeretnék dolgozni, hanem én a saját szakmámhoz, amit eddig csináltam, meg tanultam, ahhoz szeretnék visszatérni, mert mellette én elkezdtem, most már nagyon remélem, hogy a végére is érek, mert most már a nyilvános védésemnek a dátumát várom, de én emiatt kezdtem el, mert ezt a szakmát annyira szerettem, hogy én utána elkezdtem a PhD-t itthon, és pont ezzel a témával, vállalkozásfejlesztés témával, és tőkepiacokkal, és ez nekem mindig is ez volt, amit csinálni szerettem volna, és azt mondtam neki, hogy tökre értem ezt a generációváltásos dolgot. Szerintem ezt látom, hogy mik itthon a nehézségei, mi ezt úgy tudtuk áthidalni, hogy azt mondtam, hogy és akkor itt jövök vissza, hogy milyen szint, hogy mondtam, hogy szerintem nekünk nem ezen a szinten kell ezt az egészet meglépni. Mindig is olyan voltam, hogy a multitaskingot azt nagyon élveztem, és az egész consultingból is ezt hoztam magammal, hogy azt élveztem, hogy minden nap más problémákat kell megoldani, és amikor én ezt úgy szoktam mondani, hogy ilyen one company man, hogy amikor így bemész egy cégbe, csak egy céggel foglalkozol, akkor azért nyilván az nagyon monotonná tud válni, hiszen minden nap szinte ugyanazok a kihívások. És ezt nem akartad. És azt szeretted volna, hogyha te egy olyan pozícióban vagy, amiben megtarthatod azt a régi így van. Sokféle. Talán ez a befektetői mentalitás, hogyha nevezhetjük ezt így is. Igen, és itt találtuk meg a kompromisszumot, és azt mondtam neki, hogy én azt javaslom, annyit segítek
még, vagy legyen az a kettőnk-hármunk dílje, hogy egy CEO-t a kávézóláncnak az élére találjunk, hogy utána a rendszer felálljon olyan szinten, hogy az multiszemlélettel már működtethető legyen, és ezt elérte a rendszer mondjuk 3 évvel ezelőtt, 2,5-3 évvel ezelőtt, és én utána abból ki is léptem teljes mértékben, és akkor raktam össze a Family Office-nak az alapjait, és állapodtunk meg ebben. Mindjárt szeretnék a Family Office-ról részletesebben beszélni, mert szerintem egy nagyon izgalmas téma, akár társadalmi kontextusban is, de csak annyit itt ennek a közös utatoknak így a lezárásaként, hogy 3 évvel ezelőtt, ahogy említetted, megtaláltátok azt a struktúrát, amiben ma működik. Meg tudod mondani, hogy ezeknek a változásoknak tulajdonképpen bővülés hol kapcsolódott ezekhez, tehát mondjuk akár profitbővülés, akár maga a eladott franchise-oknak a száma, tehát hogy volt-e valami visszajelzés, hogy megtörtént ez a modellváltás, amit hoztál a képbe, és annak kvázi milyen hatása volt? A szortimentre volt hatása, a profitra volt hatása, a látogatók elégedettségére volt hatása, hogy hol jelentkezett az a hatás, amit te behoztál a rendszerbe ezzel a kicsit strukturáltabb, nagyvállalati működéssel? Erről is voltak vitáink, és én azt gondolom, hogy hosszú vasárnapi ebédek lehettek azon. Ne is mondd. Ne is mondd. És azt gondolom, hogy de ezt egyszer egymás között levetítettük számokra, mert ott ennek az egésznek a heavy, hogy oké, rendben, nézzük meg ez, és így pont tudom az ezzel kapcsolatos számokat, és úgy ő is meglepődött, és akkor láttam, hogy utána akkor volt úgy az első, hogy nem azt mondom, hogy de volt benne elismerés, és volt benne az a része, hogy igen, tényleg ez működik, és ennek van eredménye, mert ez nagyjából úgy volt, hogy amikor én beléptem, akkor volt országosan 35 kávézó, és nagyságrendileg, és utána működött még 3 vagy 4 országban, külföldön, franchise-ban, és amikor én mondjuk egy 2,5 évet eltöltöttem a rendszerben, akkor utána 70 kávézó lett, tehát nagyságrendileg, amit előtte mondjuk 10-12 év alatt az egy duplázódás épült fel, az 2,5 év alatt az megduplázódott, de az úgy volt, hogy tényleg a beruházási ütemtervek, de ehhez az kellett, hogy és én azt gondolom, hogy ez az, amit nagyon erőteljesen belehoztam, azt a fajta strukturális szemléletet, hiszen ott a legnagyobb munka az volt, hogy területeket kellett építeni, kompetenciákat kellett kifejleszteni, és meg kellett találni, és utána, amikor ez sikerült, nagyon intenzív volt, és fél év alatt kellett felépíteni egy teljes back office-t, aminek beszerzéssel, HR-rel, logisztikával, business development-tel, pénzüggyel kiegészülve, de itt kaptunk egy olyan szervezetet, amit meg lehetett terhelni, olyan szinten meg lehetett terhelni, hogy utána ebből ki lehetett skálázni, ami azt jelentette, hogy abban is azt gondolom, hogy az én legutolsó évenben, amikor ott voltam, akkor is, és ezt így mai napig még picit így egóból szoktam neki emlegetni, hogy ott volt a csúcsebidája a cégnek, és azóta mindig azt még eddig nem tudták, megdönteni. Igen, de erre nyilvánvalóan jönni fog, hogy utána Covid, stb. Piaci változások, de alapvetően, hogyha utána tudod az eredményjelzőn megnézed, hogy mi van odaírva, azért ez oda van írva az eredményjelzőre. Majd egyszer egyébként egy ilyen vasárnapi ebédre, így gondoljatok rám, tárcsázzatok be, hadd nézzem meg, hallgassam meg. De el is jöhetsz, elmehetsz helyettem is. Mindenképpen, de imádnám. És akkor most egy kicsit térjünk vissza arra, amit most csinálsz, ami ténylegesen, amit szerettél volna felépíteni, ez a Family Office. Egyrészt egy nagyon érdekes fogalom ez a Family Office, mert ugye a neve is azt sugallja, hogy családok több generációja által felhalmozott vagyont menedzselő cég. Ez egy ilyen nagyon általános megfogalmazás, de Magyarországon nem igazán van még tapasztalatunk ezzel.
ennek azért megvannak a történelmi okai, az, hogy azért a mögöttünk álló 20. században azért olyan gyakorisággal váltakoztak a tulajdonviszonyok, ami mondjuk Nyugat-Európában nem volt jellemző, sem Észak-Amerikában, sem egyébként egy legtöbb helyen a Földön, és ott föl tudtak épülni ezek, hogyha csak egy nagyon rövid kitekintést nézünk, csak Németországig kell elmennünk, ahol kis és középvállalkozások, mondjuk középvállalkozás akár 5000 fős cégig terjed, és generációról generációra adják egymásnak a vállalkozást a családtagok, és felelősségként élik meg, hogy fent is tartsák azokat a vállalkozásokat. Na most ez a szemlélet ugye a 90-es években megjelent első generáció, aki felépítette a sikeres vállalkozását. Most van 2020-as években, egy 30 évvel később egy kvázi generációváltás, tehát most beszélhetünk már átadásról, és most beszélhetünk már arról, hogy ha nem változnak a tulajdonviszonyok, akkor ez egy hosszú távú folyamat. Hogy te hogy éled ezt meg, family office-ként egyrészt hogyan működsz, másrészt hol van itt egyébként akár egy ilyen társadalmi felelősség is, hogy mi az, amit neked fenn kell tartani, menedzselni kell, hogyan szemléled a befektetéseket, miben különböző egyáltalán egy befektetőtől? Itt én azt gondolom, hogy a felelősség az tényleg sok van, mert mi vagyunk, azt mondanám, úgy értem, hogy korosztályba, az a fajta első generáció, hogy te is mondtad, ugye a rendszerváltás után most kellene, ez az első legintenzívebb, ez mindenkinek egy új dolog, hiszen utána mindenki, aki a 90-es évektől kezdve máig felépített valamit, abba a korba ír, hogy ezt valahogy át kellene örökíteni. Én azt gondolom, hogy igyekeztem a külföldi évek alatt is nagyon sokat foglalkozni ezzel a témával, tehát amellett, hogy az iskolapadban ezeket kellett tanulni, és ezek voltak a folyamatos témák. Nagyon sok osztálytársamnak ilyen modellben működtek, ez volt az otthoni családi modelljük. Tehát már kézzelfogható példát láttál az iskola padtársadban. Abszolút így van, tehát hogy ez nekem egy nagyon érdekes volt, ez olyan volt, mint az amerikai filmeket, amikor nézed, és azt látod, hogy a végrendelet felolvasás van, és utána azt se tudják, hogy amúgy mi lesz benne, és jön az ügyvédjük, és elmondja, hogy na, akkor te most nem tudom én ilyen éves járadékot kapsz, te pedig, hogyha oké, most akkor megcsináltad a bachelor diplomádat, megszerezted, akkor a trustból megjogosult vagy még ilyen kifizetésre olyanra, és alapvetően ez tök nagy felismerés volt, meg tök érdekes, hogy utána láttam, hogy az osztálytársaknál nem úgy volt, hogy hazamentek és pénzt kaptak a szülőktől, stb., nem, ezek már nekik tradicionálisan fel voltak építve, hogy graduationre ennyi pénzt kapnak, utána annyi pénzt kapnak, amikor megszerzik a jogosítványt, akinek megvoltak, hogy utána milyen értékhatárig utána kaphatnak autót, tehát hogy a teljes struktúrájuk ki volt ebben dolgozva. Tehát ez generációk óta a család abszolút úgy működik, hogy tudja, hogy mennyit ad a következő generációnak, és ezt akkor, ha jól értem, akkor ezt arra is kell vonatkoztatni, hogy mennyit ad majd vállalkozni is. Tehát nem csak az életre, hanem mondjuk vállalkozni. Abszolút, és utána ez is megvolt nekik, hogy például, hogyha ilyen meg ilyen majorbe végeznek, ezzel meg ezzel a képesítéssel, akkor utána is vállalkozást szeretnének indítani, vagy ahhoz inkább, hogy az életüket beindítsák, ahhoz mennyi összeg áll nekik rendelkezésre, és abban ők be tudtak ugyanúgy a trustnál jelentkezni, hogy oké, rendben van, lediplomáztam, szeretném elindítani az életemet, én akkor kérném azt a pénzt, ami utána félre van téve, és abból megnézték, hogy oké, házat vettek, vállalkozást indítottak, családot alapítottak, és ezt úgy szabadon meg tudták csinálni, és egy picit annyiban volt, akik nagyon tudatosak voltak, és nagy bizniszeket építettek, nekik még az is meg volt határozva, hogy ebből az életindítási összegből mennyi az, amit vállalkozásra költhetnek, és mennyi az, ami a privát életükre fordíthatnak. Ez egy kívülről elmondva azért eléggé a másik véglet is tud lenni, amikor valaki nem így passzol ebbe a képbe, akkor az mennyire tud folytogató lenni, de ez egy teljesen másik beszélgetés témája, valószínűleg egy vasárnapi ebéd. Viszont ami érdekes, hogy gyakorlatilag ugye nálunk nem volt Magyarországon ennek hagyománya, vagy jobban mondva valószínűleg a kiegyezéskori Magyarországban ez még megvolt, aztán a sok változás ezt ugye elsöpörte, és akkor most van az első generáció, aki te vagy a mi generációnk, akik megkapják már ezeket az átörökített javakat,
javakat és a felelősséget is. És ez a felelősség ez nagyon fontos, mert lehet élni úgy egy vagyonnal, hogy akkor te elköltöd, vagy magadra, szíved joga tied, de lehet élni azzal a felelősséggel is, amit ez jelent, és a te életutadból azt látom, hogy te ezt a felelősséget örömmel húztad is magadra, sőt, akár konfliktusok árán is. Ez egy nagyon erős belső motiváció kell, hogy legyen. Viszont ami ebből úgy kiviláglik, hogy akkor most már 3 éve, ha jól értem, a saját family office-odon dolgozol, és most már a saját felelősséget, hogy ebből is teremts még a következő saját gyerekeidnek majd egy következő olyan trustot, amivel ők is majd vállalkozhatnak, és te meg munkahelyeket teremthetsz. Na ezt most hogy csinálod? Hogy építed ezt most 3 éve? Egyrészt fontos volt, hogy magyar vállalkozásokat segítsünk és támogassunk egyrésztről azért, mert itt élünk, másrészt pedig nekem mindig az volt a mondásom, meg a koncepcióm, hogy meg a mai napig, amikor valaki megkeres egy olyan ötlettel, hogy ő külföldre szeretne menni, én mindig azt szoktam mondani, hogy szerintem bármennyire jó is ez az ötlet, azt utána Magyarországon, vagy az adott, aki akárhol él, de a home countryba ezt az egészet validálni kell, a koncepciót meg kell nézni, traction-t kell gyűjteni, és utána meg tapasztalatok, és utána lehet elindulni a külföld felé. És amikor ezt meghatároztuk, hogy mennyit, akkor utána elkezdtem kidolgozni azt a részét, hogy ez milyen diverzifikációval valósuljon meg, és ebben lett a szolgáltatás, élelmiszeripar és az egészségügy. Ez a 3 szektor lett a fókuszba téve, és alapvetően én és ehhez raktuk össze a csapatot, és én azt gondolom, hogy ezek közül, hogyha most meg kell mondani, a legbüszkébb az arra vagyok, hogy ahogy a mindennapjaimat el tudom tölteni. Tehát, hogy mára azt gondolom, hogy annyira összeértek a cégek, annyira összeértek a csapatok és a menedzsment, hogy jó velük időt tölteni. Tehát én ezt úgy szoktam elfordítani. De ezen is fértem bele a naptáradba. De mindig beleférsz. De tényleg én erre, hogy azt érzem, hogy minden nap ezen kívül, hogy mások a problémák, és felmerülnek, és kihívások vannak, jó a csapat, és nem érzek olyan típusú nehézséget, hogy azt ne tudnánk megoldani. De ez nagyon komoly voltak benne tanulópénzek az elmúlt időszakban, de ez most már egy nagyon jó érzés úgy felkelni. Azt elmondhatjuk, hogy akkor egy family office egy kicsit közelebbről együttműködik, vagy a ti family office-otok kicsit közelebbről együttműködik a csapatokkal, tehát nem csak ezt a nagyon klasszikus befektetői mintát követi, ahol befektet a cég, és szerez benne tulajdonrészt, és aztán utána szeretné, ha exitálhatna abból egy bizonyos profittal, hanem ti gyakorlatilag tényleg family családtaggá fogadjátok, üzleti családtaggá fogadjátok, és ez a működési alapelvetek, ez nem minden family office-nál van itt, tehát van, aki sokkal inkább pénzkihelyezésre megy, de nálatok, ha jól érzékelem, akkor ez az üzleti modell, üzleti családot alkottok. Ez abszolút, de ez nagyon fontos is volt az elejétől, hogy én amikor tényleg azt mondom, hogy támogatás, én nekem abból állnak a heteim, amellett, hogy az új leadeket feldolgozzuk és megnézzük, hogy én heti, 2 heti, de maximum 3 heti rendszerességgel minden cég ügyvezetőjével, alapítójával találkozom, átbeszélni alapvetően a stratégiai kérdéseket, hogy melyik cég milyen irányba menjen. Ez szerintem ez megint egy felelősségkérdés, hiszen de két oldalról is nagyon komoly felelőssége van. Az egyik oldalról nyilván a családi oldalról, hiszen kihelyezed a család által felhalmozott tőke egy részét, és utána a másik felelősség az pedig onnan jön, hogy a cég felé is felelősséggel tartozol, hiszen amikor megkötünk egy befektetési szerződést, picit azt mondanám, hogy az angyalbefektető, hogyha most nézzük, hogy angyalbefektető, family office, és utána mondjuk venture capital és private equity a végén, mondjuk egy ilyen angol száz modellt, akkor azért a family office az már intézményesítettebb, sokkal rugalmatlanabb már, mint egy angyalbefektető, viszont a másik oldalon sokkal rugalmasabb, mint egy intézményi kockázati tőke alap, de ugyanolyan vétókkal
és kontrolljogokat igyekszünk szerezni, annak ellenére, hogy kisebbségben vagyunk, de azokat a kontrollpontokat szeretjük megtalálni. De ezeket én azt gondolom, hogy ezeket nem csak elkérni kell, hanem ahhoz, hogy tudd is jól végrehajtani, és tud képviselni, ahhoz ott kell ülni velük, hiszen amikor elkérsz egy vétójogot arra vonatkozóan, hogy utána stratégia, vagy HR kijelölés, vagy bármilyen ezzel kapcsolatos, akkor tudnod kell, hogy utána ez szerinted a tudásod legjobb. Szerinted az adott cégnek az érdekeit szolgálja, vagy sem. Tehát itt szerintem van egy nagyon erőteljes kettős felelősség, és azt gondolom, hogy ez nagyon nagy igény is van erre a magyar piacon, és arra is még nagyon büszke vagyok, hogy aki cégeink vannak, most jelenleg 20-22 cég van a portfóliónkban, és amellett, hogy a tavalyi év végével, hogyha a 100% equity value-ra vetítve nézzük, akkor a 20 milliárdos értéket azt át tudtuk ezt lépni. Fordítsuk le azok a nézőink számára is, akik nem a pénzügyből jöttek. Te fordítod, vagy én? Tehát, hogyha alapvetően minden egyes cégnek a teljes 100%-os tőkei értékére, cégértékére vetítjük ezt az értékelést, és így nézzük a portfóliónak a 100%-os értékét, akkor ez haladja meg a 20 milliárd forintos értékhatárt. Hát ezt gratulálok, amit fölépítettetek, mind a két generációnak. Ez azért elég komolyan hangzik. És akkor itt még nem beszéltünk arról, hogy mennyi munkahelyet teremtettetek, mert azzal egyébként egészen sok ember életánt is vállaltok felelősséget. Tehát ha már itt a vagyonnak a felelősség részéről beszélgetünk, akkor ezt azért mindenképpen én is szeretném hozzátenni, vagy kiemelni, hogy ez azért egy nagyon nemes feladat, hogyha saját magyar tőkéből tudtok eljutni generációról generációra, és egyre több munkahelyet is biztosítani, illetve a modern szemléletet is egyszerre behozva, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm neked ezt a beszélgetést. Én nagyon remélem, hogy a nézők is, hallgatók is sokkal jobban megértették, hogy nem csak, hogy Bence hogy működik, majd a cég és a vasárnapi ebéd, hanem maga az egész family office modell, és hogyan lehet tulajdonképpen családi vagyonból felelősségteljesen egy társadalmi felelősséget vállalva jól működni, mert erre szerintem a Langár család az egy kiváló példa. Úgyhogy köszönöm, hogy eljöttél még egyszer. Én is köszönöm. És köszönjük a nézőinknek, hallgatóinknak is, hogy most is velünk tartottak. Tartsanak velünk a következő alkalomra is. Ez itt az Oxo Coffee Break, és én Csetri Orsolya voltam.